A jövő zenéje. A Lángoló podcastje. Sziasztok! Ez itt a Jövő zenéje podcast 4. évadának 18. egyben évadzáró adása, mert hogy jön a nyár, és egyébként is elnézést kell kérnünk, bár azt majd az előző adásban elnézést kérünk, amit ezután veszünk fel közvetlenül. Ez az igazi jövőkutató podcast. Hogy ezt így van, hogy ezt felvettük, hogy az utolsó 2-3 hónapban már azért elég hektikusan jelentkeztünk, mert én is utaztam, Árpi is össze-vissza volt, vendégek közül is volt, akivel meg volt beszélve, aztán hirtelen őnek is el kellett utazni, nem ért rá bármi ilyesmi. Most meg már jön a nyár, hát most már itt vagyunk június legvégén, ha egyáltalán, már az is lehet, hogy július eleje lesz, mire ez kijön. Aztán majd hát persze folytatjuk, de most akkor ezt az évadot. Mondjuk ilyen tartalmilag ilyen szomorúan mondani, jön a nyár, és akkor így mindenki elkezdődik. Szerintem többen örülnek ennek azért, mint nem. Azt gondolom, hogy amúgy persze mi is. És azt gondoltuk, hogy akkor ebben az adásban Árpival csak ketten beszélgetünk, illetve Árpi mesél mindenféléről, mert hogy olyan ritka alkalom ez, amikor te magad tudsz mesélni mindenről, pedig hát annyi érdekes dologgal foglalkozol. Úgyhogy szerintem mondjuk is azt, hogy mi történt veled ebben az évben. Bár a helyes megfogalmazás az, hogy az adások előtt és utána mi ketten nagyokat szoktunk beszélgetni, de oké. Hát nem, azon gondolkodtam én is nagyon sokat, hogy én mikkel foglalkoztam a fél évben, meg kb. Miket láttam pontos hírnek. Az egyik ugye nagyon sokszor ezek az előrejelzések, hogy na most ez jön, az jön, előrevetítenek valamit, de egy dologgal nem igazán foglalkoznak, az, hogy közben is változik a világ. Tehát, hogy mondjuk az elmúlt fél évben, vagy az elmúlt egy évben milyen új innovációk jöttek, és igenis napról napra. Tehát annyira felgyorsult a tudomány fejlődése, például a mesterséges intelligencia miatt, meg azért, mert a cégek rájöttek, hogy meg tudnak gazdagodni, abból megmentik a földet, hogy rengeteg új innováció van, végtelen sok, és ezek megjelennek, megváltoztatják egy kicsit a trendeket. Az egyik nagyon jó dolog volt, az még januárban, amikor, de sokan ismerik, biztos van ez a Doomsday Clock, vagy a végítélet órája, amit egyébként egy neves kutató és tudós csoport készít, ami elkezdett kb. 2019-ben visszafelé pattogni, és akkor már csak 2 perc van, már csak 100 másodperc van, tavaly januárban 90 másodperc van, akkor már az ember elkezdett szorongani egy picit, de hogy az idén nem mozdult, tehát hogy megállt 90-nél, először, amióta ezt mérik, ez nem azt jelenti, hogy most minden megvan oldva. Az azt jelenti, hogy nagyon sok mindent tettünk, ami lassít, például a zöld energiára, nem tudom, 1,7 billiárd dollárt költöttek az elmúlt egy évben, nem tűnnek el a dolgok, de látszanak a megoldások, és sok pici és sok nagy dolog elindult, és ezek közül számezgettem egy picit, meg hát nyilván nekem is megvannak a dolgaim, kutatásaim. Szíved csücskei, de jó ezt hallani, hogy nem csak mi vagyunk optimisták, naív módon, hanem tényleg úgy tűnik, hogy működnek dolgok. Pont az adás előtt beszélgettünk róla, és egy pillanatig sem, tehát semmilyen reklámszerződésben nem állunk a Kubittal, de hogy nekik van például egy jó nevű hírlevelük, ahol mindig egy csomó pozitív hírt hetente kiküldenek, és én mindig attól is olyan boldog leszek, amikor küldik, hogy mit mondtál, hogy az elefántok néven szólítják egymást, vagy az egy másikban volt? Az egy másikban volt, de hogy ugye az meg azért izgi, mert hát akkor ezek szerint egyéniségek, meg öntudat. Azt tudjuk, ugye az ember tudja, hogy a médiában a rossz hírek gyorsabban terjednek, és ez természetes is, mert amikor körülnézünk, a veszélyre figyelünk, és akkor azt kell nézni. Ezek kattintásszáma nagyobb, stb., de miatt nagyon aránytalan az egész. Nyilván vannak ennek is padhajtása, ilyen túlzó pozitív valami, ilyen csak örül, meg az embernek van egy kicsit olyan érzésem, mint hogyha elszívott valami vicces cigét, és akkor így, az is jó, nekem mindegy, csak boldog legyen. De az tény, hogy most már tudatosan kell dolgozni azon, hogy milyen szűrőket. Én többször kérdezik meg tőlem előadások után, hogy jó, hát akkor mondd el a forrás, hogy honnan tájékozottam, bár csak egy lenne, annyira boldog ember lennék, napi 300-400 hírlevél, különböző csatorna, de ott is az, hogy Twitteren, vagyis X-en is, hírlevél is, de személyes, hogy mondjam, levelező listák, baráti listák, plusz izék, mert másképp nem találja meg az ember. Nagyon kevés hírt látunk. Például hamarosan szerintem be fog robbanni az egyik nagyon izgi, pedig már gyártás alatt van. Az pedig egy olyan anyag, egy műanyag, amiben 104-108 valahány kis szolárpanel van benne. Ugye ez a napelem technológia nagyon sokat fejlődött, kb. A 70-es, 80-as években kezdték el fejleszteni, nagyobb a mi is átéltük ezt, hogy akkor
mikor éri meg egy napelemet telepíteni, még te is gondolkodtál, hogy és gondolkodj is tovább, mert egyre jobb lesz. Mindenképpen az lesz a jövő, de pont az érdekes ebben, és közben persze nyilván folytasd rögtön, hogy én nekem is az volt a fejemben néhány éve, hogy oké, de hogyha most még pont egy picivel nem éri meg, vagy még nem, akkor, de hát miért ne várnék 1-2 évet, hiszen 1-2 év alatt is annyit fog ez változni, hogy érdemes adott esetben azt az 1-2 évet kivárni akkor, mert hogy nálunk az volt a helyzet, hogy pont méretgazdaságosan nem érte volna meg a telken, ahol ugye nem vagyunk egyfolytában, stb. De hát, hogy ennyire gyorsan pörögnek föl a dolgok. Igen, ez mindig egy csapda egyébként, a technológiát mikor. Én például az elektromos autóban, vagy hát hibriden van, ott volt az, hogy kijöttek az első ilyen motorok, jó, megvárom a második, de inkább a harmadik generációból fogok vásárolni, az először menjenek át a gyermekbetegségeken. Ez az okos viselkedés, és te viselkedsz ilyen szempontból legokosabban. Más kérdés, hogy az elején az élenjárók, azonnal megveszik kísérletezők, teszik lehetővé, hogy tesztelődjön, meg hogy lemenjen az ára, hogy utána eljusson a széles tömegekhez. Ez a mostani napelem technológia nem azért érdekes, hogy mert újabb napelem technológia van, hanem az, hogy megnövelték az átvívő képességét, a konduktív képességét a cuccnak. Úgy kell elképzelni, hogy egy kis műanyag jószágot nyomtatnak, víz és porálló. De ez egy anyag, amivel be lehet burkolni, tehát csomagolóanyag, egy retikült, egy távkapcsolót, egy telefont vagy bármit, és ez annyira érzékeny már, ha nem csak a természetes fényre, hanem a belső fénynél, akár egy gyertyafénynél is töltődik. Magyarul, ha egy ilyen tokban van a telefonod, soha többé nem kell bedugni ezeket a kábel jószágok, meg ilyen furaságokat, mert tehát 10 év múlva tényleg azon fogunk nevetni, hogy tényleg volt ez régen, hogy így dugogat, az olyan perverz, meg olyan teljesen is. És ez van, ezt gyártják, ez jön le a gyártó sorokról, nyilván pici eszközökkel kezdődik, de csak a távkapcsolók évi 1,6 milliárd tonna káros anyagot csinálnak a világon, mert nagyon sok van belőlük. Nyilván nem éri meg most még egy távkapcsolót ilyen drága műanyag szolár technológiát borítani, de érted? Tehát lesz egy új cucc, változik a játék. Hát, itt, hogy az egészen gyakorlati példát mondjak, hogy olvastam, nem tudom, 10 évvel ezelőtt, hogy az áramnál is lesz majd wifi, tehát, hogy nem kell az elektromos áramhoz sem kábel, hanem azt is meg lehet oldani kábel nélkül. Akkor ugye teljesen hitetlenkedve álltam, hogy de hát figyeljetek, az most mi, az hogy, tehát, hogy akkor mindenkit megcsap az áram, aki bemegy a szobába, vagy hogy működik ez. És aztán közben az van, hogy most meg már a vezeték nélküli töltők, amikre rárakod a telefont, oké, hogy ott még van egy fizikai kontakt, de hát közben meg ott van egy telefontok is, ami meg valamilyen szinten szigetelne, az egy annyira hétköznapi, észre se vettük. Tehát, hogy egyszer csak így van egy ilyen, rárakom, tölti, tök jó, és akkor ezek szerint most már így simán az is van, vagy lesz hamarosan, hogy már a fizikai kontakt sem feltétlenül kell, vagy ha van egy tokod, akkor persze, hát ez... Igen, és gondolj bele, és eleve ez a céggel úgy kerültem viszonyba, hogy ilyen kulturális hatásokat néztek, hogy egy ilyen technológiát terjed valószínűleg azért, hogy majd jó reklámanyagokat tudjanak csinálni, bár ez eléggé olyan terméknek hangzik, ami eladja magát. De hogy az egyik ilyen, hogyha tudod, hogy mindenet töltődik magad körül, vagyis egyre több minden. A kis apróságok, de szerintem az okostelefon az egyik nagy átütő, mert azt szeretjük, ha mindig fel legyen töltve, és hirtelen nagyon megváltozik ám az okostelefonoknak a súlya, meg az intelligencia, az aksit ki tudod venni belőle, mert most az aksi a java része, hogy tudjon egy napig működni, akkor működne, vagy lenne benne egy aksi azért és akkor egyre fénytudatosabban kezdünk élni, mert akkor mindig kiteszed a dolgaidat a napra, vagy felhúzod a redőnyt, mert akkor mindig fel lesz töltve a telefonon. Itt ez az áram, tehát csomószor ilyen oda-vissza játékok vannak, a biogenetikában is ezt látjuk, hogy ugye az emberi test és a számítógép között elektromos impulzusok, ezt ugye, hogy mondjam, a Matrix óta közbeszéd előtte is, de ez az elektromos áram, a Bifi is ilyen játék, nagyon kedves barátommal szoktunk játszani, és ő neki az internetházon belül ugye elektromos kábeleken megy, van ilyen kiegészítő, ezerébe lehet venni, és ez olyan, én tudom, hogy ez van meg minden, de azóta idegesít, hogy dehogy. Tehát, hogy miért van az, hogy ül a számítógépen, nincs is netkábel a házában, de szélessávon internetezik, és ez dühítő, meg még dühítőbb, amikor szaggat a játéka, mert ugye együtt játszunk, és bénább. De hogy ez már is egy, hogy divatosan szokás, egy game changer dolog, és most még nagyon drága, stb., de abban a pillanatban ezek elkezdenek terjedni. A másik, amit nagyon éreztem, az az, hogy gyakorlatilag minden ilyen orvos kutató azt mondja és állítja, hogy a tavalyi
elindult a gyógyászatnak egy új aranykora. Tehát a mesterséges intelligencia által felgyorsított kutatások, tehát ott számít igazán, mert igazából tök megalázó lehet egy mesterséges intelligencia, amikor megkérdezem, hogy mikor halt ki az Árpád-ház. Tehát, hogy ilyen, nem is tudom, az agyi kapacitásának mekkora részét használom ki, de egy biológiai kutatás sem le lehet terhelni. Meg a 3D nyomtatás miatt iszonyúan beindultak a dolgok. És ez több rétegű. Vannak országok, ahol már bizonyos betegségeket sikerült kiírtani, ez nagy dolog nálunk. Ugye van ilyen oltásellenesség, vagy ilyen gondolkodás, ami általában egészen addig tart, amíg nincsen nagy járvány, és akkor írtam mindenki rájön, hogy persze, amikor már így elpucoltuk a dolgokat, akkor könnyebb egy kicsit mozgásteret keresni. Fejlődő országban nem így van, tehát az például, hogy nem tudom, Belizében a maláriát tavaly kiírtották, vagy azt, hogy Bangladesben sikerült megszüntetni az egyik Pura nevű betegséget, ami vakságot okoz, egy bakteriális fertőzés. Nagyon-nagyon sokan dolgoznak, több évig, és akkor az egész lakosságra ezt kiírtották, és megszűnik. És ez egyrészt közvetlenül is tök jó, mert egy csomó gyerek nem bakul meg lesz, meg egy pipa. Tehát, hogy ezek azért lassúak, mert viszont még van 500 másik, de akkor egy pipa. És így meg lesz szépen. Meg lesz is, nem? Igen. Tehát én azért arra mindig azt gondolom, hogy miközben léptennyomon, de tényleg minden második nap idézlek téged, amikor mondod, hogy a mostani gyerekeknek már 101 évet jósolnak, hogy egyfelől tök menő, hogy lehet már az életkort, meg az aktív életkort kitolni, másfelől meg azért arra ne ijedjünk meg, hogy örök élet lesz hamarosan, ami egyébként szerintem tökre nem lenne jó. Tehát amellett, hogy hova tennénk magunkat. Igen, az egy külön jó beszélgetés. Amellett sok minden más miatt is azért ez valószínűleg okosan van ez így elrendezve, de most ne ennek a filozófiájába menjünk be, hogy persze azért azt megérteni kell, hogy mindig följönnek olyan újabb betegségek, amik pont azért alakulhatnak adott esetben ki, mert hogy az előzőt már meg tudjuk gyógyítani, és hogy ilyen szempontból azért persze sose tud, tehát hogy arra nem kell számítani, hogy jó, akkor egyszer csak eljön az a pillanat, amikor soha semmilyen betegség már nem tizedeli az emberiséget, csak más és másképp, de hogy közben meg az meg nyilvánvaló, hogy tényleg látjuk, és azt a saját szemünkkel is látjuk azért, hogy tolódik ez ki ez az életkor. Igen, és a területenként nyilván változik, hogy mi ezekről talán mindegy, nem akarom a leráz, vagy valami. Ez már nálunk rég nincs, de ott meg egy komoly társadalmi probléma, és akkor ott azt kell megoldani, de brit tudósok, aminek azért van egy jó vonala is, tehát nem feltétlenül csak az, amire most mindannyian gondolnak, amikor mondjuk, hogy ki brit tudósok. Most úgy tűnik, hogy az Alzheimer gyógyításban elég nagy áttörést értek el, ami azért viszont már a fejlett országok idősödő társadalomban nagyon-nagyon fontos. Megint csak nem megszüntetni, de úgy tűnik, hogy legalább 10-15 éve vissza lehet dobni, vagy kezelni a dolgokat. Az is nagyon sokféle lehet, stb. De hogy ezek ilyen szorgos, apró munkák, mint ahogy az is diadal jelentés volt, csak hogy milyen sokféle hírt olvas az ember, hogy nem tudom, tavaly volt a legkevesebb HIV-fertőzött a világon, most 1 milliós. Erről se beszélünk már 1000 éve, de van, ahol ez komoly probléma volt, a nálunk is pont ezt a példát akartam mondani, hogy ahogy az ember néz olyan filmeket, én most pont egy olyan sorozatot néztem a Netflixen, ami 80-as évek New Yorkjában játszódik, és az egyik mellékszereplő érces meg is hal. Uh-huh. És hát ez 20-30 éve, vagy lehet, hogy már 40, szép lassan, igen, már 40, de hogy hát a mi életünkben volt ez, tehát, hogy valójában akkor ott feljött egy olyan halálos kór, amire tényleg mindenki azt gondolta, hogy emlékszem rá, hogy ez az emberiség végét is jelentheti, mert hogy ugye szexuális úton terjed, és hát akkor majd pont emiatt. És ehhez képest eltelt, és nem is kellett a 40-nek eltenni, mert amennyire sejtem, ez már 10 éve is így volt, hogy gyakorlatilag úgy tudják ezt már kezelni, hogy azt most hirtelen nem tudom, hogy csak a teljes tünetmentesség van, vagy ki is tudják írtani magát a vírust az emberből, de hát lényeg az, hogy igazából ez már nem egy problémás ügy nagyon. Igen, de hogyha belegondolsz, hogy ezek általában megjelent, nagy erővel jelent meg, mert a fejlett társadalmakban jelent meg. Mi történik? Az elején nem beszélnek róla, mert lett ilyen
ilyen stigmatizálva, hogy a melegek, vagy a drogosok, vagy mindkettő, vagy a nagyon nyitott lelkületű hölgyek, és így tovább. De nem csak köztük terjed, de miatt el lett nyomva, hogy aki ebben beteg, és akkor máshogy állsz, hogy akkor nem fejlesztesz drága gyógyszereket rá, akkor nem beszélsz társadalmi problémaként róla, de ez megváltozik, akkor utána elkezdik kezelni a dolgot, és eltelik igenis 10 év, amíg ez átfut, hogy akkor csökken, itt ennyivel kevesebb, annyival kevesebb, tehát hogy ezek, de viszont halad az ügy, és a mostani nagy áttörés, ez az aranykor, amiben ez nyilván a Covid is megdobta, tehát azért egy nagy pofon volt az embereknek, rájöttek, hogy igenis a tudomány az jó cucc, nem azt mondom, hogy a legjobb, bár én azt gondolom, hogy ott van a top 5-ben, de hogy működik, tehát hogy nagyon sok pénz ment az orvosi kutatásokra. Mellette a mesterséges intelligencia berobbanása, és ez az mRNA-s technológiákkal most úgy tűnik, hogy rákból is persze sokféle van, és sokféle körülmény között, de hogy ott is lesznek nagy előrelépések, mert most nekünk ez a nagy, szinte azt mondtam, hogy rákfenénk, de hogy ez egy nagy kihívásunk. Nem véletlenül van a szó egyébként, ha gondolsz. És tehát, hogy ezek közben alakulnak, és nyilván minket most így a fejlett nyugati társadalmakban, nem mondjuk ez az idősödés problémái. De az sem mindegy, hogy néha a tünetek ugyanazok, de más a megoldási út, például mondjuk az, hogy valakinek visszaadja a látását a kép, az olyankor lehetséges, amikor a kábelek amúgy megvannak, de mondjuk valami nem kapcsolódik, akkor például jó egy ilyen agyi chip, vagy egy kiegészítő, ilyen is van, már 200-300 ezer ember él ilyen körülmények között, hogy most még nem beültetve. Nem a maszkot védve, mert szegény már tényleg egyre furább. De van olyan, amikor a kábelekkel van a gond, és akkor nem tudom mivel, akár nanotechnológiával később helyreállítani, de hogy ezeket így oldják, ami nem azt jelenti, hogy nem lesznek problémák, ahogy mondtad az elején, hanem az, hogy ne feledjük el, hogy hát az orvoskutatás az utolsó, hát iszonyúan megéri. Tehát nagyon egészségtudatosak lettünk. Hosszan akarunk élni. Ha már az Árpád azt mondta, hogy 101 évén, akkor ott akarok lenni, bár akkor legyen 102, mert az 101-es számnak az 1984 óta bajós csengése van, de legyen 102. Szóval, hogy ez azt akarom csak, hogy következő egy év során és következő évek során egyre több és valid eredmény lesz az egészségben, amiket el sem tudunk képzelni, és azt fogjuk mondani, hogy lehet ezt megcsinálni így, hogy ezek most zajlanak, nagyon sokan fejlesztenek. Csak lassú is, most én erről nem tudok hosszabban mesélni, majd később igen, de most egy ilyen jó kis humanoid robot fejlesztésben vagyunk. És hát az ember igyekszik, és pörgünk, mint az állat, de hát a vas is lassan készül. Azt, hogy kitaláljuk, hogy csináljuk, hogy mérjük, végigfussunk, tesztesetek, megcsináljuk, tehát úgy, hogy így rajta vagyunk, és tudjuk, hogy jó, így is. Hát szerintem 2-3 év múlva leszünk a piacon bele. Akkor már le fog tarolni minden, remélem, legalábbis az a cég, aki megbízott, reméli, de hogy vannak átfutási idők, de ezt nem azt jelenti, nem történik semmi. Persze, na de hát figyelj, a 2-3 év az most egyfelől nagyon soknak tűnik, másfelől meg tök kevés. Igen. Tehát persze, hogy az embernek az életében, hogyha a napi rutinodat nézed, akkor jaj, de sok, mert addig még 3-szor is elmész nyaralni, és csinálsz 2 évadot a jövő zenéjéből, de hogy közben meg azért ez ilyen visszatekintve meg azt mondod, hogy azok tulajdonképpen pillanatok. Igen, meg hát közben éljük, igen, az életünket, másrészt meg annyira sok minden jön be, úgyhogy ezeket érdemes nyitottnak lenni. Tehát én igenis azt gondolom, hogy lesz egy több olyan dolog most a biológiai kutatásokban, amire elsőre lehet, hogy azt fogjuk mondani, hogy ezt nem is hiszem el, meg itt valami deepfake van, meg megint a gyík emberek terjesztenek valamit, már marhára aktívan dolgoznak. Úgyhogy az egészség terén ott tényleg ilyen nagy áttörések vannak, és még több lesz. Mert ugye itt van a szuperexponencialitásnak a dolga, ami nem az, hogy több számítógép, több processzor, hanem a minőségi adat vagyon halmozódik, és amit már tudsz, az megvan. És most ugye a térdműtő robot van, amiben EMI van, és nem azért okos, mert van valami IQ benne, hanem azért, mert vannak most már adataink a térdmintitekről, hogy tartotta a szikét, amikor vágott, és így egy év alatt egy ilyen körülbelül 400 000 műtét kerül az agyába. Most 400 000 műtétet egy orvos sem végzett előtt, a legprofibbak sem. Magyarul lesz egy nagyon sok
Hát nem tudom, 2-3 specialista van most Magyarországon, aki mindenki névről ismer, és imádkozik, hogy bekerüljön hozzájuk, és mindenkinek van egy telefonszáma hozzájuk, de hát ezt meg lehetne. És akkor ez egyszerű a terjén. Milyen érdekes, hogy az ember ugye mindig analógiákat szokott keresni, és fura analógia lesz, de hogy ahogy a zenében például elterjedt 10 évvel ezelőtt, de már lehet, hogy kicsit több is, hogy a legjobb, meg leghíresebb dobosoknak a dobhang mintáit lehetett már úgy megvenni, hogy mondjuk a Meshugából a Thomas Hake feldobolt valamit, mindent tulajdonképpen, és akkor te tényleg ki tudtad választani, vagy ki tudod, hogy ütés erősségtől, meg melyik tamot üti, meg szóval minden ilyesmit, és hogy tulajdonképpen te tudtál csinálni magadnak, Meshuga dobossal dobott már akkor is, nyilván a mesterséges intelligenciával ez most már még egyszerűbb, de hogy az, amit mondasz, ez tulajdonképpen ugyanez, hogy a legprofibb térdsebésznek tulajdonképpen a vágási technikáit, meg minden egyebet, azt már most már nem CD-n veszed meg, és rakod be a gépbe, hanem ott van a levegőben. Igen. És egyrészt tök fontos hangsúlyozni, hogy ehhez is kellett az ember. Tehát, hogy itt sem arról van szó, hogy elvették a munkáját. Itt szó nincs lecserélésre, tehát annyira nagy a szükség, tehát amiről mindig beszélünk, sokkal lettünk, ami király, még 2 milliárd elfér, ugye ezt is beszéltük. Nem arról van, hogy elvett bárkinek, hanem az, hogy annyira nagy, sokkal több doki kell, sokkal több másrészt meg lehet bármilyen dobminta, és én előfizetek, de hidd el, nem akarod azt a zenét hallgatni, amit én rakok össze, pedig aktív fogyasztó vagyok most a zenei téren, de ettől függetlenül kell hozzá valaki, aki azt mondja, mondjuk zenész, aki összerakja számot, és még inkább kell az, hogy ő akarjon egy számot csinálni, és még inkább az, hogy kiálljon, és legyen egy megjelenése, vagy egy narratívája, hogy ő miért csinálja a zenét, hogy én kapcsolódjak hozzá. Úgy van, pont, hogy felértékeli az embert. Én tegnap olvastam egy posztot, nem akartam ugyanerre eltevezni, de át lehet, hogy tegnap olvastam egy posztot, ahol egy kedves ismerős, egyébként zenész, meg zeneszerző panaszkodik azon, hogy most valami dalversenyben 2 olyan dal is volt valami kicsiben, ami szemmel látható a mesterséges intelligencia által alkotott ügy, és pont arra gondoltam, hogy oké, ez most egy olyan pillanatfelvétel, amikor ez megtörténik, de hogy ez az egész éppen, hogy az embert értékeli föl, hiszen az van, hogy önmagában dalt alkotni az már nem egy nagy vasszizdasz, mert azt tényleg bárki meg tudja csinálni. Egy másik kedves barátom, egyébként még név szerint is lehet mondani, Szatmári István, Bestiarium Hungaricum egyik grafikusa, pont ma írta ki, hogy ő ugye nagyon szkeptikus, hiszen grafikus, és hát nyilván abban a szakmában ott azért elég komoly félelmek jöttek, és mondja, hogy hát még azért mindig szkeptikus vagyok, de azért milyen vicces már, hogy meg tudtam csinálni ezt a, nem is tudom, Akela dalt, ami persze nem Akela dal, hanem valahogy hát ő abban a dalt, stílusban megcsináltatta. És hát pontosan ez van, hogy innentől fogva egy ilyen milli-vanilli kaliberű ügy, ahol valakik ezt megírják hátul, és odaraknak 3 műanyag bábút, hogy akkor tessék, táncoljatok, meg tátogjatok, az sokkal kevésbé működik, mert ezt már mindenki meg tudja csinálni, és éppen az értékelődik föl, hogy oké, de hol van mögötte az a személyiség, az a humán faktor, amit viszont tudok szeretni, meg amihez tudok kapcsolódni. Hát pontosan, és most így bár én nem bánom, hogy zenéről beszélgetni, vagy jövő zenére, évadzáró adásban kell zenéről. Mi történt, most nagyon leegyszerűsítve, és tudom, hogy nem csak ez az egy aspektus van, de az, hogy elindul a zene, a zenélés valamiért egy közösségi élményként, meg egy egyéni megnyilvánulásként, és akkor a CD-kkel, stb. Vagy egy lemezek egy médiaipar áttelepszik, már az eltávolodott a zenészektől, és voltak is ebből problémák. Ez a médiaipar valóban kapott egy tökörrúgást, nagy billentést az üzleti modellek terén, de ez csak annyi, hogy akkor visszakerül hangsúly a zenészekre megint. Persze, nem lett ez semmivel se rosszabb, de hát ezt szerintem megbeszéltük már egyrészt Fazekas Gergellyel is a zenetörténetes adásban, hogy valóban hát volt egy olyan periódus, amikor ez a bizonyos médiaipar, ez aránytalanul nagyra fújt bizonyos dolgokat, hiszen ahogy ezt szerintem akkor is elmondtuk, nyilván matematikailag kiszámolva Elvis nem lehetett annyival nagyobb, mint az összes többi, vagy annyival tehetségesebb, de ugyanúgy manapság a Metallica sem lehet, tehát nem lehet fizikailag annyival tehetségesebb és jobb dalszerző, mint amennyivel nagyobb mindenki másnál. Igen. Ez egy iparági sajátosság volt, hogy a szűk terjesztési kapacitás, meg a közönséghez szűk eljuttató kapacitás, hiszen csak X rádióadó volt, meg tévé, ahol lehetett valamit játszani, az nyilván néhány dolgot ilyen aránytalanul nagyra fújt, de hogy közben az, hogyha ilyen nem történik, azzal tökre semmi baj nincsen. Hát azért, hogyha tágabb kontextusban azért benne van ugye az időmenedzsment is. Tehát most
a választás szabadsága nőtt meg. Ha otthon akarok dolgozni, és lehet, hogy nem tudom, mit akarok, akkor elindítok egy EMI generált chill zenét, vagy a kedvenc slágereimet, és vagy hogyha hosszan vezetek, én akkor mindig zenét szoktam hallgatni, mert én csak egyedül egy autóban énekelhetek, nem úgy, mint te, és olyankor is, amikor véghajtok az országon, akkor a GDP visszaesik abban a sávban, ahol én elhaladok, de mindegy. De hogy imádok énekelni, viszont meg tehát választhatok, és például az értékes idő eltöltése nyilván a mi életünkben magasabb, és akkor nem csak azt akarom megvenni, úgymond, hogy a zenét hallgatom, hanem azt az élményt, hogy akkor kimodult egy barátommal meg is hallgatok egy zenekart, nem tudom, randit beszélek meg oda, és akkor meg az derül ki, hogy akkor már nem az lesz, hogy a zene milyen minőségű, hanem a hozzáadott narratíva is, milyen a hangulat a koncerten, vagy bármi. De ez más eseteknél is megfigyelhető, hogy visszatérve a pragmatikus valóságba, jegyzeteket is csináltam magamnak, hogy ne feledjek el semmit, mert annyira ezért először csináltam jegyzetet, jövő, mindig csak beszoktunk ülni. Most se olyan jegyzeteket, csak ne felejtsem el. Úgy is eltérünk tőle, de hát rengeteg érdekesség van. Nem is arról beszéltem, amit felírtam. Szóval, hogy ami nagyon látszik még, és az elmúlt egy évben nagyon felerősödött, az az, hogy mivel egyre nagyobb a piac ennek, amit mondtam, hogy a zöld, tehát a pörd megmentésében meg lehet élni, most már a mikrorészletek is jövedelmező üzletágakat, tehát millió hír közül, nem tudom, most 2 napja olvastam, hogy egy cég arra ment rá egyedül, hogy a eldobott gyümölcshéjakból kivonható nehézfémeket olyan áron el tudja már adni, hogy megéri ezért begyűjteni a narancshéjakat, meg nem tudom milyen zöldség veszteségeket. Tehát ugye van az, hogy jó ideig nem éri meg, de aztán nagy a szükség, fogynak nehézfémek kellenek a telefonokba, a humanoid robotokba, bármibe, és már megéri ezért, és akkor onnantól kezdve összeszedi, vagy épít rá egy ellátási láncot, és ilyenből van millió. Az, hogy már picit is meg tudjuk becsülni, és az energia menedzsmentünk is attól kezdve lett ugye okosabb, hogy drága lett, és akkor itt rájöttünk, hogy ezért, de erről is sokat beszéltünk, és sok minden azért íve föl startupként, mert hogy azt mondja, hogy jó, akkor én ebből csinálok pénzt, nyilván nem lesz minden cég narancsgyűjtögető eladó. De milyen jó ez, mert egyébként is azzal mennyit szívsz, nem? Mert még vidéken ott van komposztáló, tehát a telken egyszerű, mert ott kidobom a komposztba, de oda se tudsz mindent különben. Igen. Viszont itthon, amikor még a sima kukánál is még ezen kell gondolkodni, hogy jó, de azt még egy külön valami zacskóba bele kell húznom, mert hogyha nem viszem le még aznap a szemetet, akkor másnapra már borzalmasan elkezdett rohadni, meg büdös lesz. Tehát, hogy igazi mindenki által nyertes szituáció lenne egy ilyen, vagy lehet, vagy lesz is. Igen, mert most ami nagyon sok esetben hiányzik, az az üzleti érdek. Tehát ezt eleve gyűlölöm, amikor elverik egy generációról, na te vagy a hibás. Igaz, hogy jól élünk, ezt élvezem, de te vagy a hibás minden bűnér. Nyugi. De hogy jó, csináld ezt, és látom benne a fáradtságot, meg az, hogy jó, hát valamikor jó lesz a földnek. Viszont ha például egy ilyen nyereséges, és sok-sok apró ilyen nyereséges, akkor beteszem egy időben az üzleti modellt, tehát azt mondom, hogy tudok fizetni már azért, hogy valaki tegye félre a narancshéjakat, és nem az én háztartásomban lesz ez átütő, de mondjuk egy lakótelepen már tudna, hogy majd egy társasháznál, vagy egy étteremnél, vagy egy nem tudom minél. És narancsléfeldolgozó üzemnél meg aztán pláne. Hát ott meg aztán nyilván most ezek olyan spanyol cég teljesen véletlenül, amíg ott még van nekik narancsuk, mert hamarosan nekünk lesz igazi magyar narancs, de hogy nagyon sok ilyen apró cég vagy megmozdulás van, de vannak más ilyen okosító megoldások, mint elsőre nem is venni föltétlenül észre az ember, hogy ez jót tesz a világnak. Most nemrég a Nature-ben olvastam egy tanulmányt, ami arról szólt, hogy most már ritka, ezek nem olyan ritka földfémek segítségével szobahőmérsékleten is tudnak ammóniát gyártani. Most lehet, hogy erre nem mindenki sziszen föl, hogy de jó illat lesz a lakásban, pisiszakban élünk. De ez azért érdekes, mert ugye az ammónia műtrágyának az egyik alapizéje, és azt nagyon nagy energia igényű eljárások mentén csinálják, kiforrott és van. De ez egyébként a föld energiafogyasztásának 2%-át adja ki. De nem is csak ez a baj vele, hanem tényleg nagyon energiaigényes, és ezért tehát az, hogyha tudok szobahőmérsékleten is, attól nem veszem el semmilyen műtrágyagyártó üzem, mert hatalmas az igény, folyamatosan nőnek a számok, de ha tudom kevesebb energiával, olcsóbban, akkor a fejlődő országokba tudok ilyeneket vinni, meg ha ott műtrágyázok, az meg drasztikusan megnöveli a termelékenységet, ami hat az élelmiszerellátásra.
Tehát, hogy megint csak egy apróság, de és ebből majd ki fog futni az, hogy nem tudom, x év múlva olyan helyeken, tehát ugye Afrika lehetőségek földje sok szempontból lehetne, de szerintem még azért nem olyan ott a politikai helyzet, hogy igazán lehetne. Hadd vessem közbe, hogy az előző adásban erről fogunk beszélgetni egy óra múlva majd. Igen, de mire ti ezt halljátok, addigra már lesz egy komplett adásunk, ami elméletileg pont erről szól. Igen, mert ugye egy adás előtt így összejöttünk ketten, és nagyon jól érezzük magunkat, ezért vannak a kis idő problémák. De hogy ezek az apró technológiák is mind összeadódnak, tehát, és közben mellette igen, génszerkesztett kukorica, stb. Tehát mondom, nem azon, hogy megoldunk mindent egyből, hanem azon, hogy igenis sokan dolgoznak rajta, és kevesen érzékelik, hogy ilyen változások vannak, de akkor átebezek az ammóniáról egy másik területre, mert érzem, hogy ez nem ütött be mindenkit. Dehogy nem, hát azért az, amikor mondod, hogy 2%-a a föld energia felhasználásának erre elmegy például, az rengeteg, tehát ez... Igen. Sok, és ugye most azon bíbódunk, hogy több energiára van szükségünk, de mégis pont tök jó lenne, ha nem gyújtanánk fel a bolygót. Most egy ilyen egyensúlytalálásban megyünk, és ez a sok-sok apróság, hogy a telefon már nem dugdosson be. Azért elképesztő méretű az az energiafogyasztás, amit a standby üzemmódban hagyott kütyűjeink csinálnak nap, nap. Egy háztartásban mindenki van kapcsolva, a wifi router ugye folyamatosan megy, standbyban azt fogyaszt a legtöbbet, de akkor se lehet azt, hogy akkor kapcsoljuk le az internetet, milyen jó volt nélküle, nem. Hanem persze lehet olyan wifi routert is, ami vannak a keresztmegoldások, ahol nem tudom, szerverekkel már pűtök valami, tehát egyre több az ilyen okos megoldás. Egy ideig ezek kísérletezések voltak, most meg anyagilag nagyon megtérülnek. De hát a probléma térképet könnyű nagyon csinálni. A reciklikálásban is nagyon jó folyamatok voltak tavaly. Most egy ilyen átlag európai polgár kb. 188 kg szemetet termel egy évben, ebből kb. 120 kilóval reciklikálva ideális esetben, ezek nagy méretszámok, tehát hogy ilyen izéber, azért fúrai hirtelen szembe jönne velem az idei, vagy elmúlt egy év szemete. Elég nagy szörny lenne belőle 180 kilóval. Igen, és akkor ez, hogy na, akkor ezt hulladékozzuk be, és igen, vannak ezek a folyamatok. De utána kezdjünk is vele valami extrát, tehát hogy mire forgatod vissza, és ilyen projektből is millió van, például narancshéja, de ebből új műanyagot csinálok, de ezt újra hasznosítom, és a reciklikálásban az egyik legnagyobb terület, most nem az elmúlt egy évben nagyon sok hírt láttam, ez a ruhaipar. Ruhaipar, az tudjuk, hogy egy komoly környezetterhelés, nagyon könnyű támadni, mert valljuk be, miért kéne annyi ruha, meg ezek a FMCG termékek nagyon pürögnek, miért nem használt, stb. De hát, mit jelent az, hogy FMCG termék? Hát ezek a nagyon gyorsan cserélődő, egyszer-kétszer használatos ruhaipari termékek, fölveszed a izét, aztán egyrészt nem jöhet máson vissza, másrészt általában olyan anyagokból is készülnek, és akkor miért nem csinálunk jó anyagokból jó ruhákat, azért, mert akkor 45 000 forint egy póló, bocsi, hát akkor vegyél használtat, értem, de ez is mindegyik van. És azért nem véletlen, hogy ezek az applikációk a használt ruhákat tudsz vásárolni, legtöbbször nem is használtak, iszonyúan pörögnek, és hatalmas piaci rés ment be, de például a ruháknak az 1%-át hasznosítjuk csak újra. Ezen biztos, hogy kéne segíteni. De mire használj ruhát? És akkor erre is van minden. Az ilyen ruhát oda. Csak minden ilyen reciklikálásnál két probléma van, a szelekció, meg a transportálás, a logisztika. Tehát oké, én félreteszem, de akkor hogy üljön belőle annyi össze, de megint üzleti modellek. Csak a néhány ilyen extremitási egyik divatirány az, hogy növényekből kinöveszteni a ruhákat, tehát már ennyire zöld, hogy próbababára fölteszik, és olyan fura, futurisztikus módon így nő, mint egy korall, és akkor úgy lesz belőle ruha, és az aztán teljesen zöld, és úgy le is bomlik. Hát biztos vagyok benne, hogy lesz egy modell, aki majd így megy végig a páston, mindig legendásan életszerű és kényelmes viseletekben mászkálnak, de hogy kísérleteznek ezzel mindannyian, és tény, hogy nekünk is, tehát a szemléletformáláson biztos, hogy számít. Mindig nevetek, jó, én fiú vagyok, meg szerintem amúgy se vagyok olyan nagyon ruhaíz, engem öltöztetnek. Tehát én amúgy magamtól van 20 fekete póló, meg 10 fekete ingem, de ami minden más, amit látok rajtam, azt kaptam valakitől. De hogy
Amúgy meg persze az FMCG-nek az a legegyszerűbb, amit nem veszed meg, ha nem kell. Tehát nem is az a baj, nem veszik meg, hanem hogy nem kell legyártani. Nyilván az a legjobb energia, amit nem használsz föl, tehát forgathatjuk így, stb. Tehát, hogy vissza kell vennünk, de nem olyan mértékben, mint ahogy itt nem, hogy beállítjuk. Értem. Azon gondolkozom végig, hogy egy kicsit ilyen filozófiai síkra is tereljük ezt az egészet, hogy de hova ez a nagy fejlődés, meg mi lesz ennek a vége, hogy az elmúlt időszakban már nekem ilyen mániámmá vált ez, hogy egy picit olyan érzése is van az embernek a világegyetem felfedezése kapcsán, mint hogyha nekem van egy, nem is tudom, úgy szoktam ezt magamnak vizualizálni, hogy bemész egy nem tudom, MVM dóm méretű épületbe, ami tele van zsúfolva mindennel, és először van egy doboz gyufa a kezedbe, amivel milyen sötét van, és próbálj meg akkor először keresni azzal valami világítást, és most talán, mintha mondjuk egy elemlámpát már kaptunk volna a kezünk, azt már megtaláltuk volna az elemlámpát, és hogy amikor azt mondjuk, hogy hosszabb élet, több ember, minden gyorsan pörög, minden megoldódik, rengeteg energia, és jaj, hát ez hova vezet, akkor szokott az eszembe jutni, hogy hát oké, de hát mi egy ilyen nagyon pici szeletét ismerjük még csak a valóságnak, vagy a világegyetemnek, vagy bárminek, amit mi most annak gondolunk, és hogy amikor ezt a megismerést egy következő szintre, mondjuk az elemlámpa helyett szeretnénk a villanykapcsolót is megtalálni már, vagy legalább egy reflektort, vagy kettőt, ahhoz meg viszont még beláthatatlan mennyiségű ilyen innováció és fejlődés kell. Tehát, hogy amikor azt gondolnánk, nem, hogy úristen, de hát már hova, hát már minek, hát meg egyáltalán mit fogunk csinálni ezzel a sokáig élő emberrel, a nagy jóléttel, akkor azért mindig az van, hogy hát azért nekünk annyi dolgunk van még, mint emberiség, ami beláthatatlan. Tehát most még fel sem tudjuk becsülni. Igen, abszolút így van. Eleve már mentek ezek mindig, hogy itt ez a hatalmas, hogy milyen fölösleges, hát lehet, hogy most fogjuk föltölteni, érve használta. Hát még sehol nem vagyunk. Tehát most annyi történt, hogy sokkal lettünk. Most megpróbálunk egyre okosabban is. Tehát mentünk eddig mennyiség alapúan, most meg megpróbálunk okosabban viselkedni, mert nem viselkedni okosan. El fogjuk élni azt az állapotot, hogy tele vagyunk innovációkkal, tele vagyunk sok minden. Eleve az ember kíváncsi, tehát még hogyha nem is lenne probléma, akkor is kéne valamin gondolkodnunk, vagy ilyesmi, de azért van elég probléma, és mielőtt megoldjuk, termeljük a másikat, csak hogy, de amúgy persze, hát jön az, hogy kilépni az űrbe. Jön az, hogy milyen új viselkedési formák lesznek. Csomó technológia akkor fog aktiválódni. Csomó technológia jóval előrébb jár, mint amire le tudjuk terhelni. Az előbb mondtam, hogy biztos szánalmas az eminek, hogy megkérdezem valamiről, de amikor majd azt kérem, hogy hiperhajtóművet fejlesztem, vagy nem tudom mit, tehát egy kvantumszámítógép sem arra való, hogy jaj, feltöri még jobban a jelszavainkat amúgy is feltörik, vagy hanem azért, hogy milyen új dolgokat tudunk csinálni, és akkor majd kiáramlik a faj erről a bolygóról, és szépen megyünk tovább. De kellenek a kíváncsiságok, problémák, és ugye előadásokban nagyon hosszan szoktam kifejteni, de ez a 6. hullám elején most az új kihívások vannak, be fog állni egy ilyen állapot. Fejtsd ki ezt a 6 hullámot, légy szíves. Jesson Pepi, erre van egy speechem, amit a szegény hallgatóim néha megszoktak, meg néha ilyen ismertterjesztők, hanem van egy tök jó gazdaságtörténeti megközelítés, ilyen hullám elmélet, ami azt mondja, hogy 40-50 éves ciklusokban írható az emberi gazdaságtörténet, kb. Az 1880-as évektől, talán mondanom sem kell. Egyébként 1700-as évektől kezdi mérni, de nyilván kevés az adat. De nagyon sok adat alapján azt mutatta, hogy jön egy mindent felforgató technológia, annak mente az megváltoztatja a játékszabályokat, beindul egy ilyen nagy felívelés a gazdaságban, utána jön egy gazdasági válság, például 2008-as gazdasági válságot így jelezték előre, 10 évvel előre, és utána jön egy felívelés. Most a felívelés elején vagyunk. Bejönnek game changer technológiák, illetve az emberi vágyak, azok, hogy most mi az előttünk álló kihívás, és bejönnek azok a technológiák, mi lefejlesztjük őket, ami kell, és ennek mentén újra strukturálunk nagyon sok mindent, üzleti modellek, viselkedésmodellek, értékkészletek, stb. Most egy ilyennek vagyunk az elején, egy nagy porrongás van, nagyon izgalmas, stb. Nem a poli krízis felé megyünk, hanem a poli lehetőségek felé. Most csináljuk meg. Mert hogy a krízis az a 2008-ban elkezdődött válság volt, ami aztán talán a Covid-dal, nem tudom, fejeződött be. Igen, nincsenek percpontban, de hogy egy új előtt, és
megpróbálom tényleg táviratilag, de ebben nagyon bele tudok lendülni. Ezt a hullámelméletet ezt egy Kondratyev nevű úriember dolgozta ki, és magáról nevezte el valamiért. Úgyhogy ez a Kondratyev-féle hullámelmélet, és Marco Villenius tette hozzá a 6. hullámot, egy finn jövőkutató, csak hogy ez, ami az, hogy mindig van egy game changer technológia. Az elsőnél például a gőzgép. És az elején az egy kis pöfögő jószág, nem csinál semmit. Meglátja az üzlet, hogy ezzel tudsz vonatot húzni, meg fényt csinálni, meg szövőgépet üzemeltetni, és akkor megörülnek. Jönnek a ludditák, hogy szétverjék az automata szövőgépet, szétverjék a ludditákat, lesznek egy csomó géppel támogatott szövőgép. De nem, a világ úgy változik meg, hogy most már tudsz jobb minőségű és több ruhát gyártani, mert nyilván addig is van ruhagyártás, de egyformákat. És akkor a szövőgépek elterjedésével megjelenik a piac, a brand, a márka, a franchise, mert hogy el akarod adni a másik városban és másik országban is ugyanolyan ruhádat. Tehát az, hogy a technológia milyen új munkahelyeket hoz létre, mi mindig az Eminél is mindig az, hogy nézzük az eddigi munkahelyeket, hogy az hogy vár. Nem. Ilyen szinten kell, hogy tényleg mi lesz új. Hogy ez az egyik. A másik, hogy az ember a mindent felfogadó technológiát úgy teszi magáével, hogy körépít egy történetet, és azzal elrontja egyébként a hatékonyságát. Hogy az autó az nem csak egy helyváltoztató eszköz, hanem identitás kifejező, státuszszimbólum, stb. És emiatt többféle autó van, és elrontjuk a működésének a hatékonyságát. Van egy oda-vissza játék, és most, ami előtt állunk, az a kihívás, hogy az átrendszerben sokan lettünk, és a mennyiség alap helyett most befelé intelligens együttműködő viselkedésekre van szükségünk. És ebbe például az egyik trend, hogy ezt már mondtam, tudom, hogy a emberi történelemben először a nőknél nagyobb vagyon lett, mint a férfiaknál. Nem mondtad, lehet, hogy mondtad, de sosem ismételni, mert jó dolog, jóban lenni a nőknek. Hát, és ez a formális vagyon, mert azon most ne kezdjünk el vitatkozni, hogy ki dönt valójában a háztartásban a pénzről, ki anya, ki a fej, igen drágám, vagy mi is történik pontosan, hogy a kis úttyomban megvett kütyük, hogy azért valamit vegyek. Nem, de sok ilyen trendben, de ha belegondolsz, mi az internet és az összes többi? Együttműködő technológiák, idegenekkel tudsz. Mi a mesterséges intelligencia? Tudásbérelsz, amikor kell. Növeljük az IQ-nkat nagyon gyorsan. Igen, és akkor most ezek szerint ennek a 6. hullámnak vagyunk az elején. Igen. Ezek milyen hosszú ciklusok? Tehát, hogy ez mondjuk 40-50 évet szokás mondani. De az is tény, hogy ezzel a szuperexponenciális növekedéssel még nem kalkulált senki. Én azért nem gondolom, hogy ez a 40-50 évig megváltozik, mert ez nem a technológia sebessége miatt van, mert amúgy az életünk sebessége meg adott. Tehát, hogy bejöhet egy nap X technológia, de akkor is tartok itt, utána az életmódom itt, stb. Tehát, hogy van egy tempó, aminél nem lesz gyorsabb, mert egyszerűen van átfutási idő. Ha ma lenne tökéletes önvezető autó, akkor is 15-18 év, amíg lecserélődik a teljes autópiac. Remélem, hogy nem lesz, de mindegy, ez már az én... Arról hol beszéltünk? Győrbe beszéltünk, ugye? Az önvezetőkről hosszabban, igen. Találkozni különböző városokban. Az is fent van, igen, a külön kiadásként az idei évadban, tehát ott azt is érdemes meghallgatni, hogy az én a naív optimizmusomat, nem is tudom, hogy optimizmus-e, csak hogy hát itt már minden önvezet, mert nekem már nem kell még egyszer autót venni ebbe az életbe, azt te azért lehűtötted, ami egyébként nem is feltétlen akkora baj, persze, mert nyilván amúgy meg szeretünk vezetni. Egy picit mondjuk visszakacsintva, vagy visszanézve erre az űrkutatás kérdésre, ott van most valami olyan készülő, amiről te tudsz, vagy hát amit látunk persze az, hogy most már nagyon tervezik azt a Mars expedíciót, meg magyar űrhajós is lesz, ugye? Nagyon az űrkutatás újra kapott egy nagy lendületet. Ugye annó még a hidegháborús feszültség adott neki meg a technológiai verseny, hogy kigyőzi le a másikat, mert ezzel demonstrált, ugye egy biztonságos környezetben kellett mégis fölényt szerezni. Egy kicsit visszaesett. Úgymond kipipáltuk. Volt egy a visszaesésben, hogy és akkor most mi jöjjön? Tehát leszálltunk a Holdra, néhányan, ott hagytak néhány dolgot, kísértáltak a filmstúdióból, ahol fölvették, hogy Holdon vannak. Tehát ott voltak, és a következő túl nagy ugrás. És akkor elkezdődik a Mars. Az egyik, amit nagyon látok, hogy a Mars
expedíciók, a Mars terraformálása, mint vízió, mint projekt egyre inkább körvonalazódik, ez nagyon lassú lesz, de az, hogy egyre okosabban tudunk ott lenni már interakcióval, izgalmas felfedezéseken, ez az egyik vonal. Mondjuk úgy, hogy ez a fő trend, ami ez a fő vágy, hogy ez meg lesz. Tehát látszik, most már az látszik, hogy meg lesz. Tehát, hogy van az eleje, hogy így... Vagy, bocsánat, ha nem lesz meg, akkor meg azért nem lesz meg, mert közben találunk érdekesebb dolgot. Még messzebb. Még messzebb. De van egy kis ugródeszka is, tehát végig kell mennünk. Ahhoz viszont, hogy a Mars, az látszik, hogy a Holdat az kész, az előszobává kell tenni, és a Hold az pompás dolog. Talán Asimov írta az Alapítvány sorozatban, csak hogy a szaktudományos irodalomhoz fogalmazzak, hogy ott volt talán egy olyan szituáció, hogy keresték ugye a Földet, mert hogy ilyen vajon hol lehetett a Föld, és akkor ott fejtegette a robot, aki mindjárt eszembe jut a neve, R. Daniel Olival, hogy a Hold az azért volt jó, mert egy ugródeszka, tehát már kim vagy az űrben, tehát megvannak a saját feltételrendszerek, ugye rendkívül barátságtalan, senki nem hallja a sikolyodat, stb. De nagyon közel van, fel tudsz rá készülni, és azok a civilizációk, akik közelében nincs egy ekkora Hold, azok sokkal kisebb eséllyel tudják meghódítani az űrt. Tehát van egy tesztkörnyezetet. Úgyhogy a Hold az most már teljesen látószögön belül van, kicsit már verseny van. Nem nagyon beszélnek róla, Kína egyértelműen vörös Holdat szeretne csinálni, hogy egy regényre utaljak, de megy. Ez ugye beszélgettünk itt a műsorban az ottani építészetről, a sok apróság, ezek azért jók, mert szinte azonnal áramlanak vissza a földi létre, mert az űrkutatásnak mindig ez volt az egyik szexisége, hogy azon a földön felhasználod a teflont, a golyóstollat, meg egyéb game changer dolgokat. Többször nem mondom, hogy game changer, csak valamiért beakad. Tehát van a Hold, van a Mars. Azon kívül ugye nagyon nagy turbulencia kezdődött, mert az elején nem volt kidolgozva az, hogy mi van, ha az űr úgy megtelik, de most már végtelen mennyiségű műhold rohangászik, stb. Tehát most jogi téren is az egésznek a beszintezése, űrhatalmi verseny egy kicsit ilyen értelemben is elindult, és a negyedik pedig az űrbányászat, tehát az, hogy van egy nagy nyersanyag igény, és mindenki arról elmondik, hogy jön egy meteor, de nem pusztít el minket, de elég közel megy ahhoz, hogy a jót kiszedjük belőle, azt mehet tovább, már rakományától megszabadulva, és ez is tehát konkrétan létező iparág, hogy erre fejlesztesz. Óriási dolgok ezek egyébként. Az, hogy mekkora részét ismerjük egyáltalán a minket körülvevő világnak, az vajon változik? Vagy az is most egy olyan dolog, nem? Ami hirtelen az újabb teleszkópok, meg az újabb megismerési technológiákkal hirtelen a múltkor itt valamelyik adásban talán azt mesélte valaki, hogy most már majdnem az egészet ismerjük, ami nekem teljesen hihetetlen, de tényleg létezik. Hát tényleg messzebbre látunk, ugye a nagyon régmúltat látjuk, viszont az, hogy már jó ideje figyelünk, az nagyon jót tesz az adatoknak, tehát nem mindegy, hogy egyszer pislantasz, vagy több pislantásod, másrészt meg minél messzebb megyünk, annál messzebbre fogunk látni. Megvan egy időtényező is, tehát nagyon pompás, de ugye nagyon rég küldtük el az egyik szondát, hogy mennyi el, de ő még mindig megy szegény, és csoda, hogy még működik, de hogy itt is van egy komoly időtényező. Most már nagyon sok mindent látunk, de az is, hogy mit kezdj. Ahhoz, hogy tudj értelmezni dolgokat, ugye a változásokat kell figyelni, az adat, mindig az adatról szól, és most már nagyon sok az adat. Az, hogy mennyit nézel, vannak, akik azt mondják, hogy fú, rengeteg mindent látunk, de azért én azt látom, hogy igazából még mindig ilyen ajtóréseken kukucskálunk ki, azért a Földet is alig ismerjük még, azt sem át feltérképezni, most ilyen hatalmas meglepetések jöttek, hogy a víz alatt még vannak élőlények. Azt akartam kérdezni, hogy majd a következő témának ugorjunk már oda, hogy azzal mi van. Hát de azt tudod, hogy régi mániám. Igen, mert hogy, bocsánat, fejezd be ezt a gondolatot, és akkor utána szépen. Ennyi, hogy az, hogy látunk, és az adattömeggyűjtés, az szerintem egyrészt az űrkutatásban sem, de még inkább a Föld jobb megismerése, tehát még mindig olyan nagyon szűklátókörűen gondolkodunk. Tehát én azt a víz példát igazából nem gondolom, hogy a félbeszakadt búvár karrieremet kéne így megoldani, hanem hogy a Föld 75%-át mi figyelmen kívül hagytuk. Ha megnézzünk egy világtérképet, mindig a kontinenseket nézzük rajta, és van közte ez a kék valami, ami fölösleges. De ott van csomó minden, hely, meg élőlény. Igen, mert hogy ugye
köztudomású, vagy a mi hallgatóink számára valamennyire az lehet, hogy Árpinak az egyik elmélete, hogy előbb fogunk a víz alá költözni, mint a Holdra, és erről van is egy adásunk valahogy két-három évaddal ezelőttről, tessék rákeresni, és egyrészt én is igen olvastam valami hírt, ami most éppen nem a leköltözésről szól, de hát arról is volt hír az elmúlt években, hogy Dubajban ugye már építik azt, amit te mesélsz, vagy meséltél annak idején, hogy befelé a víz felé és lefelé. Másrészt meg ugye pont ez, hogy igen, hogy milyen élőlények lehetnek még ott a tenger alatt. Az a baj, hogy nem nagyon van igaz. Tehát volt egyszer egy tengerbiológus vendégünk, de hogy azért Magyarországon viszonylag keveset lehet találni tengerbiológust. Megvan ennek a maga oka, hogy az ember a Pannon Medence közepén heverészik, de ezek általános, van egy terjeszkedési vágy jó értelemben. Van ott rengeteg energia, tehát hogy azért most azt mondom, hogy a tenger alatti vízmozgás már termel egy csomó energiát. Az űrkutatással paralel annyiban, hogy ott is vannak körülmények a nyomástól kezdve, csak van, ahol levegő kéne, van, ahol meg az űr túl hideg, és így tovább, de hogy nem arról van, hogy jó, akkor most városok költözenek le, hanem de mi van a víz alatti farmokkal élelmezés terén? Tehát az, hogy mely technológiák akkor kelnek életre, amikor megoldanak valamit. Most robotot sem azért fejlesztek föltétlenül, hogy az utcán menjen egy ugyanilyen lény, utcán egy csomó lény megy. De a víz alatt kevesebben mennek, mert zavarja őket ugye a vízhiány. De egy robotot nem zavar. Mármint a levegőhiány, bocsánat. Levegőhiány, bocsánat, víz van neki. És hogyha erőforrásokat akarok kiaknázni, és itt van egy nagy lehetőség, ami most álnaivan fog hangzani, de azért nagyon sokan felelős szervezetek, maguk a cégek is mondják, hogy tök jó lenne, ha most ezt úgy hódítanánk meg ezt az új elemet, hogy úgy mondjam, hogy már felelősebben egy picit. Tehát, hogy eddig is aknáztuk ki, főleg ugye az olajfúró tornyok a tengereken, de hogy ne az legyen már, hogy akkor most lehordunk minden szemetet, meg minden mocskort. Nem, lesz majd az is, hogy emberek élhetnek ott, meg lehet ez válasz, hogyha ne adj Isten az lenne, hogy tényleg szélsőséges időjárási körülmények számon extrémen megnő, a nagyon meleg, a nagyon hideg megnő, nem tudom, hogyha az ózonjukat például arról se beszéltünk, azt teljesen sikerült visszafordítani azt a folyamatot, amire teljesen nagy para volt jó sokáig. Visszafordult az ózonjuk? Igen. Foltozódik be szépen lassan? Lyuktalanítódik. De jó, ezt nem tudtam. Ez is jól áll. Na ez a víz alatt az előbbi mind nincs. Tehát nincs szélsőséges időjárás körülmény, stb. Tehát nem arra vágyam, hogy ott éljek. Én csak azt mondom, hogy vannak ilyen utak. Ami először általában úgy szokott megjelenni, ha visszagondolunk a felfedezések korára, hogy oda mész bányászni, termelni, stb. Ha meg adódik, akkor létrejön egy kis kolónia, mert akkor mi lenne 3 hétig nem mindig leúszni, hanem akkor így, akkor már nekik érdemes metaverzumot fejleszteni, akkor már érdemes ezt vagy azt csinálni. Hát arról nem beszélve, hogy ugye elvileg az a technológia is egyre inkább rendelkezésre áll, hogy tényleg hát mesterséges szigetek most is vannak már bőven. Én pont hallottam is, hogy nem csak Dubajnál, hanem talán Kína körül is már ilyen mesterséges buli-szigeteket bőven építenek. Tehát, hogy lehet valamennyire oda is építkezni, hogyha kell, de hogy a szélsőséges időjárási körülményekről jutott eszembe, hogy olvastam arról is egy cikket, hogy Los Angelesben most tényleg nagyon sok eső esett valahogy az elmúlt. Pont amikor én tavaly januárban ott voltam néhány napot, akkor is tudom, hogy mindenféle vihar előrejelzések. Mexikóban várják nagyon. Meg mik voltak, de hogy ott például már sikerült elérni, hogy a leesett extrém sok esőt, azt valahogy úgy sikerült eltárolni, hogy abból meg tudják viszont a város vízellátásának X százalékát, akármennyit nem tudom oldani, de hogy jó sokat. Tehát, hogy akkor úgy tűnik, hogy ezekre is valamennyire tudunk választ találni mégis, nem? Persze, mert alkalmazkodó faj vagyunk. Tehát, hogy amíg van, a jó, az tök könnyű hozzászokni, és ez csapda is, tehát ezért nem szabad, mindig szoktam mondani, nem tudom, megkínálnak valami jobb kajából, hogy akkor utána azt fogom kívánni, eszel egy szuper jó fagyit, utána a többivel bajba vagy, érted, mész a szuper jó fagyishoz, de végül is elmegyek a szuper jó fagyishoz, de hogy
Persze, jön vízvezetékeken be a víz, mindig van víz, oké, de mi van, ha nincs? Hát akkor ez de megvan, hát konténerek, tárolók, vizalti tárolók, hol tárolsz még nedvességet, a növényekben tárolsz nedvességet, a bárhol tárolsz, és akkor elkezded kihasználni, és akkor hirtelen megváltoztatod picit a viselkedésedet. Ezek nem kell feltétlenül traumatizálók legyenek, inkább a gond az, hogy nyilván egy szuperokos világban nem történnek meg az első pofonok se. Mexikóvárosnak a drámája nyilván sok más városnak is azért ad egy intőjelet, hogy hát várjál, csak lehet, hogy ezt meg kell oldanunk. Ott mi van, hogy ott egy éve nem esett az eső, vagy valami ilyesmi? Ott inkább az a gond, hogy eleve egy olyan helyen lőtt létre egy szuper nagy város, ami nem feltétlenül a legideálisabb körülmények vannak ott például víz terén, viszont a környező ipari gazdálkodás, mezőgazdaság gazdálkodás a meglévő víztömegeket is a város körülieket elhasználja, és gyakorlatilag nincs a város körülvevő földben víz, mert ugye onnan, vagyis nagyon kevés, és túl nagy méretű a város, túl kicsi helyen, nincs mozgástere, mert szegények, és akkor, hogyha elfogy a víz, most már ugye nagyon sok a szennyezett víz, mert maga a város borzasztóan szennyezett, azt meg nem lehet meginni, tiszta vizet nagyon messziről kell hozni, de nagyon drága, meg logisztikailag, és ezért az esővíz Mexikó város vízellátásában kritikus. De hogyha nem esik 4 hónapig, akkor ők már konkrétan a dráma szélén állnak, és most van egy ilyen helyzet, és miért lenne más jövő nyáron. És ugye ezeket azért szeretem, amikor üzleti modellek épülnek, mert hát a politikának nem ez a léptéke. Most mindegy is, hogy mit gondolok a politikáról, de hogy egy politikus nem tudod elmondani neki pörtétlenül, hogy nézd, ez 20 év múlva lesz jó víz, és ez tök jó lesz. Kisebb ciklusokban, kisebb projekteknél, nyilván én is, hogyha van politikus a közelben, akkor tudom azt, hogy kell velük beszélni, kell felmutatni rövidtávú eredményeket, legalább évente legyen valami, ami elé odaáll, vagy tud valamit mondani, és közben tudom csinálni a nagy projektet, csak akkor betervezek ilyen kis valamiket, de ez működőképes, csak egy ilyen Mexikóváros vízellátása. Már megoldhatatlan probléma igazából egy 2 éves költségvetésből, és persze lehet mondani azt, hogy miért nem csináltátok okosabban, tök mindegy, így csinálták. De egyrészt, mint példa, igenis motivál másokat, 2, azok a megoldási stratégiák, amik születnek, azok megint csak másoknak segítséget nyújtanak, és egy ilyen méretű városnak az egyik esélye egyébként, hogy viszont meg piac is, tehát egy üzleti lehetőség. Hát ezt akartam mondani, hogy azért ott van egy 20 milliós város, gondolom, sac per kb, giganagy, azért egyrészt annak van egy nagyon komoly vagyona mégiscsak, hiszen azért ott a rengeteg ember, bármennyire is lehet azt mondani, hogy bizonyos mutatók szerint szegény, de hát azért nyilván az a sok ember, aki ott él, annak az adattömegétől kezdve a valós pénzügyi eszközein át egy csomó mindene van, amit lehet erre mozgósítani, és hogy akkor ez egy olyan probléma, ami miután ennyi embert érint, ezért valószínűleg előre veszik. Igen, eleve jó terület szerzésre, vagy bármire, tehát de ha nincs csak, hogy mondjam, egy ilyen nagy szükség, vagy csak egy állami akarat, az kevés. Ha van benne üzleti lehetőség, az egy harmadik elem, nyilván vagy egy negyedik elem, hogy mégiscsak jó lenne. De nem olyan egyszerű, hát nyilván azért vannak még mindig ott, mert máshol még annyi munka sincs. És bármilyen furán hangzik, de lehet, hogy a vízmegoldásnak az egyik megoldási stratégiája, hogy máshol is létrehozó munkahelyeket, vagy olyan életkörülményeket, vagy a távmunka jelentőségét megnyomod a mexikói iparban, és akkor mi van? Hát ez, hogy kicsit szétszórom őket, mert egy helyen túl sokan vannak. Nagyon sokat lehet ilyen side effect projektekkel csinálni még 10 éve, akkor éreztem azt, hogy megfagyott. Szerintem most már 15 is van körülöttem a hangulat, egy ilyen oktatási megbeszélésen voltunk, ahol tanárok nincsenek megbecsülve, meg nem lesz egy jó az oktatás, ez 15 éve már 15, látszott. hát szerintem ez már 40 is látsz, vagy 30-ot is. És azt mondtam, hogy hát van egy nagyon egyszerű megoldás, hát vegyünk minden tanárnak egy nagyon drága fekete Mercedes. Befagyott egy picit a beszélgetés, mondom, hogy hát körülnéz valaki a faluban, azt látja, hogy a tanár az, akinek
alig van valami pénzes, jobb esetben biciklivel megy, és a dealer fiú az meg mászkál a nagy fekete Mercivel. De mondom, a tanárnak lenne a nagy fekete Merci, akkor jobban lehetne, hogy megéri tanulni, mert hát ő a király, azért császára. Csak ki akartam zökkenteni a beszélgetést, az sikerült. Nem is hívtak már sokszor utána, de valószínűleg a szemtelenség miatt. De hogy van, amikor egy más rendszer bejátszásával. Tehát az, hogy egy helyen túl sok ember lakik, nyilván meg kell oldani, hogy kapjanak vizet, de leginkább azt kell megoldani, hogy tud ez a sok ember máshol jó minőségben élni. Például az, hogy hogyan oldjuk meg a klímaváltozás problémáját, nagyon jól látszik a jó stratégia, és elindultak ezek is, ez a vadvilág visszatelepítése. Nagyon sok időt eltöltöttünk azzal, hogy mindenkit elintézünk magunk körül, néhány cukit megtartunk, de jól látszik, hogy nem ez az út, és most van nagyon sok projekt, vannak ilyen kulcs élőlények, a bálnák, farkasok, mindjárt eszembe jut a többi, de hogy ezeket visszatelepítve az élővilág elkezd visszaépülni, és az iszonyú jót tesz a karbonlábnyomnak, nagyon sok mindennek. Millió mérés van, hogy egy bálna mennyit hoz vissza. Parkasokat visszatelepítettek Yellowstoneba, hogy mennyire jobb lett a levegőminőség, visszajöttek a többi fajok, beindul újra az élet, és most gyakorlatilag azt a néhány természetvédelmi körzetet használják indikátornak, hogy na, ott még működik, tehát azok jelzik, hogy ott még jól működik a klíma, és ezért azokat kezdjük el lassan bővíteni. És képzeld el egyébként, szabadat ne feled, hogy a Facebook valamiért elkezdett nekem feldobálni egy olyan oldalt, ahol nyugat-európai nagy meg közepes méretű városoknak a változásairól van mindig egy ilyen volt, ilyen lett kép, és ez most olyan, hogy az ilyen volt, az ilyen 80-as, 90-es évek fordulója, amikor minden beton volt, és mutatja, hogy ez itt az utrechti, nem tudom, csatorna melletti rész, ahol akkor az egész le volt betonozva, aluljáró, felüljáró, most meg visszatelepítették oda a vadvilágot, és hogy tök trendi lett így ez az egész dolog, és hogy én ezt tényleg a saját mikrokörnyezetben is észreveszem, mert hogy most pont májusban óriási nagy örömmel olvastam, hogy Angliában már van egy ilyen mozgalom, hogy no lawn mowing May, tehát, hogy májusban ne nyírjál füvet, mert hogy akkor ugye a természet akkor van a legnagyobb pörgésben, és hogy az összes rovar meg méhecske akkor tök fontos nekik, hogy hát én ezt ugye nyilván nagy örömmel nyugtáztam, úgyse írtam volna, de így legalább van egy hivatkozási alapom, és hogy azt vettem észre, hogy tényleg, ahogy kinőtt egy csomó ilyen vadvirág, most azóta telken belül már egyszer lenyírtam, de mondtam, hogy akkor ez az évi 2-ből az 1, az meg volt. De hogy az, hogy ilyen kicsit dzsungeles mondjuk a kerítésen kívüli rész, ahol anyósom kiszórt egy csomó vadvirág magot, és most ilyen tök szép fogalmam sincs, milyen virágokat nőnek, attól már nincs rendezetlenség érzésed, ami pedig lehet, hogy 5 meg 10 évvel ezelőtt még az volt, hogy jaj, de hogy néz ez ki. És abszolút, ez a fejedben futó kód, és teljesen igazad, és emlékszem, hogy egyszer beszéltünk erről, és ugye édesanyámnak is mondtam, hogy ne. De ő ugye, hát mit szól a falu népe, ha édesanyám könyörtelenül elbánik azokkal az élőlényekkel, amik 1,5 centinél magasabbra dugják ki a fejüket az udvaron. Ami maradt, azt meg ugye Pamacs, a pusztító gyilkolja meg, de közben meg ülteti serényen, meg öntözi, és így pont amit mondasz, egy kicsit egyensúly, és hogy nem, tehát most és sorolhatnánk még sok területet, de szerintem már futunk ki az időből, de hogy ezek sok-sok apróságban mindegyikbe 10 percet, valamivel kevesebbet nyírod a püvet. Nem arról szól, hogy sose nyírj. De csak egy kicsit okosabban bánsz az energiával, egy kicsit jobban odafigyelsz. Erre időnként elültesz néhány fát. Örülsz, hogyha elengednek még néhány farkast. Nyilván ne a szomszéd faluban. A diátban inkább. De hogy ezek így zajlanak, és persze ahogy mondtam is, nem azon, hogy minden megvan oldva, de rengeteg, sokkal több pozitív irányú folyamat zajlik, mint negatív. Szerintem a problémákat felismertük. Azt szerintem már azt is látja mindenki, hogy mi felé haladunk, csak ugye a rövid távú túlélési játszmák azért fölülírják. Tehát itt most magyarázhatok a cuki farkasokról, amikor arról van szó, hogy holnap miből
mit fogok enni. Igen, de valahogy az meg mindig, lehet, hogy csak a mi környezetünkben, de valahogy mindig van az embernek ez az érzése egyébként, hogy hú, de jó, eddig ezt is megúsztuk, majd akkor az, hogy jövőre mi lesz, az már mindegy, mondjuk például megint klímaügyben, hogy igen, most rengeteg eső esett itt Budapesten és környéken, de valószínűleg az egész országban, ami nyilván egyértelműen betudható a klímaváltozásnak, hogy egyszer ennyi, de valahogy az a kicsit ilyen pozitív része is megvan, az én fejemben legalábbis, hogy de túléltük, látjátok? Tehát, hogy végül is igen, ez az, amit jósoltak, de hogy ebből aztán mégsem lett azért most egyelőre akkora tragédia, értem, hogy persze aztán majd lehet később, és még az is kicsit ilyen hír, nem, hogy de jó, most már így június vége van, és eddig még nem sültünk meg, tehát hogyha nagyon meleg és száraz nyarunk lesz, az is most már legfeljebb 2 hónapig tud lenni, mert hogy már július van, és hogyha innentől végig 40 fok lesz, és egy cseppeső nem esik szeptember közepéig, akkor is már legalább nem áprilistól kellett ezzel szembesülni. Igen, itt 2 dolgot emelnék ki búcsúzó szellemi végrendeletként, bár ilyenkor már nem szeretem abba hagyni az évadot. Az egyik, hogy én nagyon a lokális folyamatokban hiszek. Tehát egyrészt az egész világban kell gondolkodni, hogy a Föld meg minden, mert ez jót tesz, növelnünk kell a tudatosságunkat. Egy kis csoportú fajból lettünk először nemzetnyi, és most meg valami több. Igyekszünk. De a lokális az ugye a globális folyamatokat a lokális térben értelmezett. Tehát azt mondod, hogy jó, most több az eső, kevesebb, akkor ehhez igazodok. Másnak, meg más, hogy csapódik le ő ahhoz. Mit jelent ez a technológia számomra? Mit old meg az életemben, mit nem? Tehát de azért az embernek a saját környezetében kell gondolkodni, és ott kell okosan viselkedni. Nem kell teherként lenyomasszon. A másik, hogy nyilván a fő probléma a globális folyamatoknál borzasztó nagyok az egyenlőtlenségek. Az erőforrás egyenlőtlenségek, stb. Tehát, hogy van egy ilyen szemléletes példa erre, hogyha egy órán keresztül, most ülnénk egy helyben, és egy óra alatt elvonulna a Föld teljes lakossága előttünk. És a testmagasságuk az éves jövedelmük átlagában változna, akkor az 1 óra kb. Úgy néznek ki, hogy az első nemzetek azok ilyen 7-8 centi magas emberkék lennének, és így mászkálnak, 4 óráig menne Kína, 4 óráig menne India, tehát hogy az 1 órából, a végén Katar 7 méteres lenne, és csak a 40. perc magasságában érnénk el az emberi magasságot. Tehát van egy borzasztó aránytalan eloszlás, és nyilván mi élvezzük annak előnyeit, hogy mi azért a világ ilyen fejlettségi rangsorban akkor is a első 20%-ban vagyunk. Tudom, hogy vannak gondok Magyarországon, aztán ezt nem kell mondani, csak azért ezt se feledjük el, hogy azért sok mindennel nem találkozunk, és azért tudunk lehetőségekről beszélni. A legnagyobb gondok nyilván ott vannak, ahol lehet, hogy tudják, mi a probléma, de nincs lehetőségük anyagi vagyon bármi, ott valószínűleg az üzletbe vonulva, megkérve az árát oldja meg, hogy piacot szerezzen, van, ahol meg a 7 méteres emberek, azok meg könnyebben szereznek ott piacot, de általában fölfelé húzzák egymást. Tehát, hogy nem azért csökkent a mély szegénység a 80-as években még szinte, hát nem is tudom, biztosan talán 70% körül volt, nem, 24% körül volt, és most már 10% alatt van, és 1880-ban 70-80% körül volt, tehát 100 év alatt lecsökkent 14%-ra, nem azért, mert mindenki segíteni akart mindenki, hanem azzal, hogy te többet keres, fölhúzod a legalsó réteget, mindig kicsit föl. Így van, hát annál is inkább, mert hogy az erőforrások egyenletes eloszlását nyilván segíti az, hogy fizikailag egyrészt sokkal könnyebben jutunk egyik pontból a másikba, el tudjuk juttatni az erőforrásoknak azt a részét, ami fizikai transportot igényel, és hát ugye a virtuális bolygó körberepülés az meg szintén lehetséges lett ugye az elmúlt 30 évben, és nyilván ez természetes módon azt kell, hogy jelentse, hogy az erőforrások is egyre inkább, mint a víz úgy osztanak el, tehát, hogy mennek abba az irányba, ahol most kevesebb van. Is akár. Így Igen. van. És hát az érdekes, mert hogy ezzel szerintem egész szépen le lehet zárni, hogy még egyszer ezt az időhurkot felemlegessük, hogy az előző adásunkban erről fogunk beszélgetni, és hogy ezt a mondatot értelmezzük, mert ugye az van, hogy most felvettük egy órában ezt az évadzáró adást, és ahogy ezt bezárjuk, és gyorsan megiszunk egy kávét, utána már érkezik is a következő vendégünk, akivel viszont az évadzáró előtti adást vesszük föl, és pont, hogy Afrikáról, nyomornegyedek fejlesztéséről és ilyesmiről fogunk beszélgetni, de mire ti ezt halljátok, az már bőven hallottátok azt az adást Szerintem is. majd az Afrika adás előtt jeleznünk kell, van ez záróadás, ami mert így most már teljesen kavaros lesz. Így van, de hát ettől szép a jövő zenéje, nem pont ez, hogy ezt kell felfogni az embernek, adja, hogy
micsoda dolgok történnek a világban. Hát én azt láttam, meg azt tapasztaltam az elmúlt fél évben, hogy még izgibb lesz a következő egy-két. Tehát amikről itt beszéltünk, kulminálónak, egyre több okos megoldás, egyre több téma lesz, amiről tudunk beszélgetni, stb. Tehát ezek nem ilyen malomkövek, amiket eldobsz, úgyhogy igazából mindig azt érzem, hogy 10 000-szerte több kérdés és jó projekt és ügy van évről évre, úgyhogy nagyon izgi évek felé nézünk. Abszolút, úgyhogy ez azt jelenti, hogy most mindenki nyaraljon egy jót, aztán folytatjuk, ahogy szoktuk, már szeretjük mi ezt csinálni, ugye? Sziasztok, nagyon jó volt veletek. Sziasztok! Ez volt a jövő zenéje.